Én itt nőttem föl. Ez nekem így DNS-ben van így ez a húgyszag. Igen. Te? Én Ózdon nőttem fel. Wow! Ugye az is egy nagyon jó kis környék volt, amúgy imádtam. Egy jó kávé, maszkban, elvitelre. Majd az arcomba öntöm. Jó lesz? Aha. Az elmúlt nehéz időszak egyik apró öröme, hogy ki lehetett csalogatni a séfeket a konyhából, még ha csak egy elviteles kávéra is. Hello! Hello! Ebben a részben szeretném megismerni, mi kell a magyar gyomornak, vagy éppen inkább azt, hogy mi nem. Gyertek velem a Laurel konyhájára. Nem mintha megbeszéltük volna, hogy adsz egy kötényt, tehát hogy Tényleg? erre várok. Kösz! Valaki bármikor is megkérdezte tőled, hogy te bátor vagy-e? Szokták, igen. Tényleg? Aha. És az vagy? Szerintem igen. Mert mindig fejest ugrottam azokba a dolgokba, amiben nagyon nem éreztem az energiát. Hogy lehetne még jobb valami, és nem állok meg ott, hogy jó ez a tányér és kész, hanem a végleteket próbálom finomítani. Része a szemlélet, hogy hogyan bánsz az alapanyagokkal, hogyan próbálod kihozni belőlük a maximumot. Az alapanyag eldönti, hogy milyen lesz az étel. És nem szabad nagyon túl komplikálni. Ez az étel is kicsit túl komplikáltnak fog tűnni amúgy, de ez így összességében rájössz, hogy van 3 nem szétrolkodott alapanyag, és van egy nagyon jó leves, ami szószként funkcionál, és egy grillezett saláta, és ennyi. Minden friss, minden tengerízű, érthető, látod az alapanyagokat. Szerinted mennyire jársz külön utakon? Vagy azt járod, amit, hogy mondjam, a magyar néplélek elvár tőled? Nagyon önfejű vagyok. Én nagyon kitartok az igazam mellett, de ez így a konyhán, az életben, meg így nagyon sok mindenben rám húzható. De mindig valahogy ez az önfejűség volt az, ami sikerre vitt. Komolyan? Aha, hogy mindig azok a dolgok, amikor valaki azt mondta, hogy nem sikerül, akkor azért is úgy jött ki az egész, hogy miért ne sikerülne. Mi van, ha nem tetszik? Az már nehezebb dolog, hogyha valaki, de akkor is egy 8-10 fogásos menüben lesz olyan dolog, ami nagyon fog tetszeni. Biztos lesz olyan, ami nem annyira fog tetszeni, és nem tudod megérteni a gondolatmenetet. Lehet, hogy ilyenkor nekünk is van hibánk, hogy nem tudtuk eléggé kibontani a vendég számára azt, hogy mi is volt a cél ezzel. A szószban többek között édeskömény, paradicsom, zeller, gyömbér és citromnád van. És rengeteg dolog, ami nagyon élővé, nagyon intenzívé teszi ezt az egészet. Imádom. Receptet írjál. No persze. Jön a füstös hal, jön az 5 órán át abált polip 77 fokon, akkor jön a grillezett kagyló. Annyi íz, már ez így önmagában is elég lenne, ha egybe tennéd egy tányéron, de jön ez a halcsontokból főzött lé, ami így összeszedi az egészet, és olyan, mintha egy ilyen nagy tengeri tálat ennél, ez így szerintem nagyon sok emléket is feltép az emberben. Szóval, ja, és te vagy a vendég így. Ez az, amire így azt mondom, hogy... Hogy ez te vagy. Aha, igen. Megkértem Ádámot, hogy mutassa meg nekem, milyen lenne ugyanez az étel mondjuk egy bistróban, amikor a tálalás funkcionálisabb, és a vendég számára talán közérthetőbb. Mély tányért választott, egybehalmozta a polipot, a kagylót, a durbincsot, de lehagyta a salátát, és erre jött a szósz. Meg van mutatva a sütési technika, a vágási technika a polipnál, hogy grillezve van a hal, ott van a füst, ahogy felszállt az oldalán, mégis nyers belül a hal. Szóval ezek nagyon fontos dolgok szerintem. Wow. A kagylónál is látszik az állaga. Itt azért, mikor ki van takarva, itt már másabb az egész helyzet. Na nyomjad. Ja. Mennyit? Egy kanál? Nem, azért teszünk. Ha már ilyen finomra csináltad. Igen. Szóval ez is egy tök jó étel. Így is jó. Igen. De neked ez? Lehet ez, igen. Aha. Igen. Hello! Hello! Egy kis kávészünet. Legjobb helyre jöttünk? Igen, tökéletes helyen jártam. Egy presszót, köszönöm szépen. Flatco. Oké. A presszó
Szimpla, köszönöm. Már így is túl pörög. Hát már bennem van vagy 3. Hogyha egy menüt cserélünk, meg minden, akkor beköltözök egy hónapra az étterembe is. És ott élek, és ott finomítgatom ki a dolgokat. De hogyha nincs menüváltás és van idő, azért szeretek kikapcsolódni azért. Aha. Csak soha nem tudok. Szóval. Én egyáltalán nem úgy működök, hogy az Instagramot bújjam, és akkor, hogy ott mik tetszenek, és mit lehetne koppintani, hanem mindig megtalálni azt a szemszöget, amiből különleges egy adott dolog. Csak nem. Köszönjük. Az ételekkel azért szeretem kicsit felpiszkálni az embereket. Nekem nem az a lényeg, hogy valami jó legyen, hanem hogy az kicsit gondolkozós legyen, értse meg a vendég, hogy mi volt vele a cél, üzenete legyen. Szóval sokkal többet látok egy ételbe, sokkal többet akarok megmutatni egy étellel, mint régebben. Szóval tényleg szeretném, hogyha ez maradandó emlék lenne, és így tényleg hasson az emberre, aki vendégeszi. Ezért leszünk haverok? Hát remélem. Aha. Egy marha tataki. A tataki egy japán sütési módszer, amelynek lényege, hogy a hal vagy hús szinte nyers marad. Marha fartő, ezen belül is balatonfenyvesi marha fartő. A balatonfenyvesi gazdaságban szinte egész évben szabadban legelnek az állatok, körülbelül 2000 hektáron. 1996 óta kezdtek el Angus marhával foglalkozni, mára pedig a legtöbb toppétteremnek ők szállítanak marhahúst Magyarországon. Imádom ezt a húsrészt, mert nagyon gyorsan el tud készülni, és iszonyat jó karaktere van. Ádám a 21 napig érlelt marhafartőt 4 percig kérgesíti a japán grillen, majd egy többek között osztrigaszószos, japán szójás és japán almaecetes pázban pihenteti másfél órán át. A hús a kérgén keresztül így rengeteg ízt vesz fel. Tökéletes példa a fúziós konyhára, magyar alapanyag, japán összetevők és elkészítési technika. Ez az ő stílusa, és kész. Szerintem iszonyú rosszul kezeltem nagyon sok dolgot az életemben, és Mit? hát nagyon nehezen találtam speciális meg a közízlést. De ez is volt a legfontosabb így a Laurel kapcsán, hogy ha elvállalom ezt az egészet, akkor tényleg olyat akarok csinálni, amit szívvel, lélekkel csinálok. És az hogy sikerült? Szerintem elég jó, mert tényleg én nehezen kezeltem a kritikát régebben. Iszonyat rosszul kezeltem a kritikát. Most meg már úgy vagyok, hogy imádom a kritikát is. Ne. Kell a kritika, igen. Mert mindig egy fejlődési szintnek látom az egészet. Te ilyen önérzetes fiú voltál? Igen. Amikor azt mondták, hogy túl sós. Akkor igen, beturciztam. Ütköztetni kell a véleményeket a kajaterén, és nincsenek ilyen kövevésett szabályok. Minden meg tudja állni a helyét, hogyha kigondolt az egész sztori. Akartam egy olyan kis vad dolgot, ami tökre elfelejteti veled azt, hogy te egy fine dining étteremben vagy. Itt ez a csodálatos briós, ami egy napig készül lapfajból, és akkor tudja a vendég tépni, tunkolni, kézzel eszel, húst eszel, véresebb húst eszel. Hát ha az átlag vendég nem érti, akkor mi van? Hát akkor baj van azért. Én szeretném azt, hogy a vendég megértse, amit csinálok. Csak ezt olyan formába is kell tálalni, és elmondani, hogy megértse, és átjöjjön neki, hogy itt ez a legnagyobb, szerintem séfeknek ez a legnagyobb teher, hogy amit csinál, az közérthető is legyen. Mert az egyáltalán nem jó, hogyha te értelmezhetetlen vagy. Wow. 3? 4? 4. Mi volt ez? Szósz krumpli vagy hús krumpli? Hús krumpli. Na, hús krumpli majdnem. Kicsit alternatív verzióba, de végül is miért nem? Ez nem az egyszerűbb út. Így Te van. is rakhatnál húst, krumplit, szósz, nem? Hát így van, de milyen unalmas lenne, na? Annak is megvan a szépsége, szóval mindennek megvan a szépsége. Én nagyon hiszem ezt, hogy mindent lehet nagyon jól csinálni. Egy húskrumpli is lehet tényleg a húskrumpli. De itt az elmélyültség, ez a mi szakmánkban szerintem kötelező és nagyon fontos dolog. Aha.
hogy tényleg megtöltsük annyira tartalommal ezt az egészet, egy ételt, hogy tényleg kimásszon a tányérból. Közpapisz. Jó volt, wow. És Valami ilyesmi. Csillag az kell, vagy nem kell? Na, kell, jönni fog, ha majd jönni kell. Kösz mindent. Kóstolni? Ha tetszett a Gasztronor videó, akkor iratkozz fel a Norbert Ádám YouTube csatornára, és legyünk barátok Instán is, ott is Norbert Ádám vagyok. Sziasztok!